Ahol most vagyunk, az a Héliadi Herba kastély, ami a Tolsvai Dezsőfi kastélyból alakult át gyógynövény és szépség központtá. Az egyik legnagyobb történettel rendelkező, legnagyobb múlttal rendelkező magyarországi kozmetikai cég a Héliadi álmai alapján. Hamarosan nyitja a kapuit, és hát tulajdonképpen egy 1600-as években épült kis kastélyt alakítottunk át a kozmetikumok, a szépségápolás, boszorkánykonyha iránt érdeklődő hölgyek, és nem csak hölgyek számára. A kastélyunkat egy szépségkert veszi körül, ahol 24 féle kozmetikai hasznosítású gyógynövénnyel ékesítettük fel a kertet. Ezen kívül még számos szépségápolásban és egészségápolásban használatos bokorral, fűvel, fával ültettük be a kertet, és aki ide érkezik, az tulajdonképpen a gyökerektől, a természet lágyölétől ismerkedhet meg a szépségápolás, a kozmetikumok alapanyagaival. Egy szépségtörténetet bemutató kiállítást is megtekinthet, ahol egy időutazáson is részt vehet, hiszen eleink a gyógynövények gyűjtésével egészségüket is ápolták, és szépségüket is fokozták. Ugye egy-egy növénynek számos hatása van, és aki egészséges, az általában már szép is. Úgyhogy a gyógynövénygyűjtésre, a gyógynövény feldolgozásától induló kiállítással kezdjük a kastély falai között a barangolást. Ezt követően pedig a Tokaj hegye történetét és a kastély történetét bemutató kis szobába kukkantunk be, majd pedig a magyar szépségtörténet ügyraiba tekintünk be. Aki ellátogat ide hegyaljára, az nem csak a borokkal ismerkedhet meg, ám bár a bor szeretete is ott lakozik a héliadi termékek mélyén, hiszen van egy tokaji asszús termékcsaládja is a Héliadinek. A borok kóstolása mellett egy kis kitekintést szerezhetnek az itt barangoló hegyaljába látogatók, akár egy egész napot eltöltve itt a Héliadi Herba kastélyban. Gyógynövényeket gyűjthetnek a szépségkertünkben, ezeket a gyógynövényeket szárítjuk, lepároljuk. Egy-egy kozmetikai foglalkozás keretében ezek felhasználásával szappanokat főzhetnek, vagy akár parfümöt készíthetnek, és hát meg is kóstolhatják ezeket a gyógynövényeket, hiszen teakóstolókkal, borkóstolókkal kényeztetjük az ide érkező vendégeket. A Héliadi Herba kastélyt egy Európai Uniós pályázat keretében valósíthattuk meg, és ennek köszönheti fényét és pompáját, amit a jövőben még tovább kívánunk fokozni. És azok a látogatók, akik itt kezdték a napfelkeltével a programjukat, begyűjtötték az illatosabbnál illatosabb gyógynövényeket, megfőzték a szappanjukat, vagy akár elkészítették a parfümjüket, és a nap végére a borkóstolásban és teaszűrcsölgetésben megfáradva leroskadnak. A testben felüldülést nyerhetnek egy kozmetikai kezelés keretében, ahol héliadi szépségápolási termékekkel kényeztetjük a testet kívülről a lelki felüldülést követően. Készült a Héliadi Kft. Megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával. A fejlesztés az Észak-Magyarországi Operatív Program keretében valósult meg, azt az Európai Unió és a magyar állam finanszírozza. A támogatás összege 178.565.193 forint.